kapcsoltás, márkás portáska, aminek a vére senki más, csak a lányás. Sztálin parancsára százszor ordítottam kaput, Trójában a falónak valóban én nyitottam kaput. Játszottam Kaszanovát meg babonázó szüzet, és 68-ban én csináltam először meg a tüzet. Én találtam ki, hogy a katonák az üzlet, és én voltam az ok annak, hogy Dániában üzlet. Kezében én voltam a tartás, tatárokkal együtt toltuk a tartár mártást. Asztalva dolvasztom, amit délre majd a Tisza visz, ahol a vámpirekkel készítettem krucifix. Amíg Hitlerék azt mondták rám, hogy gond van, utolsó percét végignéző tarkó voltam. Voltam egy senki, de a film úgy hívták, hogy belé, elvisz haján. Voltam egy szakadék, vizet hozó folyó, aranytojó Kennedy fejében a golyó. Saiddal beszélgetek az A38-as koncert előtt, köszönöm szépen, hogy beugrottál még hozzánk. Az évelején jelent meg egy mixtaped, amiről én nem igazán tudtam pontosan, hogy micsoda, már hallottam, miközben Amerikában ennek nagy keletje van. Miben különbözik ez például egy klasszikus albumtól? Te mit hallottál róla? Hát az, hogy olyan zenék, ilyen zenei alapok vannak rajta, adott esetben lehet ez sokkal több szám, mint mondjuk egy albumnál nem 10-12 szám, és akkor mondjuk ott van egy külföldi előadónak egy zenei alapja, te pedig rárepelsz, vagy rá szlemkedsz valamit. De lehet, hogy nem jó. Majdnem, közel van az igazsághoz. Én DJ-ként kezdtem 96-ban, és a DJ-knek a világában volt ez igazán gyakori, meg menő dolog, hogy összemixelgettek dolgokat, valaki másnak a szövegét, a kapelláját, egy másik embernek a zenére híres tuccokat összetettek, mert akkor így használva két híres előadónak összegyúrták, egy új dolog született, és az a DJ hírnevét valahogy vitte tovább, és ez átment aztán úgy az utcára, hogy azoknak a mondjuk előadóknak, akik feltörekvők, és mondjuk nem tudnak még kifizetni egy producert, zenei producert, vagy ők nem tudnak zenét csinálni maguknak, akik megfogták szintén általában híres előadóknak a zenét, és rárepeltek akár egy egész albumon keresztül. Nagyon változatos tud így lenni, nincsen az, hogy koherens legyen az egész album, hanem egy ilyen nagyon változatos cucc, de aztán viszi a szöveg egybefűzés. Természetesen ebben az is benne van nagyon sokszor, hogy nézd meg, én még jobb szöveget írtam rá, mint mondjuk a Jay-Z. A 50 Cent így lett híres, és világsztár konkrétan. Ő konkrétan kb. Hetente, két hetente New Yorkba kidobott egy mixtépet. Akkor miért nem ezt egy gyökeret igazán itthon ez a műfaj? Te szeretted volna ezt bevezetni a... Igen, egy páran a Kool Kaszkó viszi ezt a fákját például a Kriminálból, de nagyon kevesen vannak. A 90-es évek végén volt egy nem is próbálkozás, nagyon jó, még kazettán voltak mixtépek, meg felvettek élő koncerteket, ahol mindenki ilyen freestyle-okba elkapta a mikrofont, és azt utána undergroundba, de egy egész ország hallgatta. Szóval elindult valami, de aztán valahogy eltűnt ez a köztudatból, a DJ-k nem vitték tovább, inkább mentek arra, hogy bulit csináljanak, vagy rádiós DJ-k legyenek, és ez eltűnt, és akkor azért gondoltam, hogy egy kicsit feleleveníteni ezt, vagy egyáltalán köztudatba hozni, mert nagyon sokan vagy dezinformáció van az egésszel kapcsolatosan, vagy azt sem tudják, hogy létezik ez a műfaj. Igen, és az enyém egy kicsit olyan, hogy sántít a mixtape olyan szempontból, hogy nekem a zenéim azok nagyon régi zenéim, de nem is lettek publikálva. Tehát nem klasszikus mixtape ilyen értelemben, mert a szövegek lettek olyan régiek, amik vendégtrekkekből felhasználtam, és a zenéim régiek, de nem hallotta még eddig senki. Ez a koncert, ez a buli, ami ma lesz itt az A38 hajón, ezt egyébként áprilisban tartottad volna. Igen, április 9-eztem, az lett volna. Na hát most meg itt vagyunk augusztus végén. Más lett volna akkor, vagy most megpróbálod az egészet ugyanúgy átmenteni, hát, de nyár végére? Akkor lemezbemutató lett volna. Igazából most ezt így most már lassan 9 hónap elteltével, mert szilveszterkor jött ki a lemez, ezt így már nem is akartuk bedobni, hogy akkor ez az. Akkor még talán releváns lett volna. Most örülünk, hogy van egy
egy pesti nagyobb buli itt a hajón, és nyomok majd vegyesen akkor régieket, újakat, mindent. Vendégekkel együtt? Egy vendégem lesz, előttem a mulató asztékok vannak, nagyon szeretem őket, és Forra Izé lesz az egyetlen vendégem, aki ráadásul nem is a mixtépen van rajta, mert ott megint teljesen egyedül viszem végig. A lemez volt, valamilyen narcisztikus izé van ebbe, a kezdetalbumot is úgy csináltuk meg annó az Ávada Petivel, hogy nem volt vendég, de most aztán csinálok nagyon sok mindent, és a mixtépet meg fogom fordítani, hogy én zeneimre meg mindenkit kb. Elhívok. Mikasa mixtép ez a neve, Mikasa Sukasa az én házam, a te házad, úgyhogy most mindenkit behívok, azon dolgozom éppen. Hát ez az, hogy bulik nem voltak az elmúlt időszakban, de sokat dolgoztál, underground rapperekkel is készül valami, illetve hát egy új lemezen is, hiába nemrég jött ki a legutóbbi, most már egy új nagy lemezt készítesz. Olyan lesz a mixtape, hogy tényleg mindenkit elhívtam, egy páran nemet mondtak, páran kiestek, de 84 MC lesz rajta, tehát ott old headek, boomerek, ahogy most szokták mondani, rajta vannak, underground és mainstream, és kb. Amit most mondjuk pop rapnek neveznek, őket is mindenkit elhívtam. Te mindennel képben vagy egyébként? Tehát nagyon figyelem az a repet, persze. Figyelem folyamatosan az újdonságokat. És akit te úgy méltónak tartasz arra, vagy pedig azt érzed, hogy hasonló a ritmus, az elgondolás, akkor... Nem feltétlen. Ebben a koncepció az volt, hogy elhívjak tényleg mindenkit, mert hogy a régi arcok nem feltétlen szeretik az újakat, az újak azt mondják, hogy jó, te kimentél már a dimatból, és akkor eljárt feletted az idő, és ez az ilyen széthúzásos dolog volt nekem, hogy nincsen avval baj, hogyha valaki pop rappet csinál, abban nagyon jó, és ezt a piacirést betölti, az teljesen rendben van, nem kell mindenkinek cső underground arcnak, meg az értékek, az nagyon jó, és én ezt nagyon szeretem. Akkor te pont, hogy összepróbálod tartani. És próbálom összehozni, hogy akkor, hogyha mondjuk egy produktumon belül ott van tényleg mindenki, akkor egyrészt elvárdik a májától. Igen, világos. Hogy akkor mutassák meg együtt, hogy milyenek a lemezen, és akkor azok viszont nekem klasszikus régi a kezdetlemez, Kott az Jön, az is a mostaninak a zenéjére nyomják. Tehát a zenék ismerősek lesznek mindenkinek, a szöveg új, 84 ember, nehéz ügy. Az tényleg nehéz, az ügy. Nehéz. Hát, nagyon szépen köszönöm, hogy beugrottál hozzánk, és hogy segítettél mixtape ügyben egy kicsit tisztában látni, és jó bulit nektek most. Köszönöm szépen. Mondtad bármit, csak ne mondjál semmit. Mondtad bármit, csak ne mondjál semmit. Mondtad bármit, ne mondjál semmit. Mond. Nálunk megáll az idő, nálunk elfolyik a perc. A gyalaktikát átszeli az es meg a spezbe, minden hullám. Az első osztályú hazai most, mindenki lazai, itt vonzza meg a bozai. Ez igen, stegbit lesz, Tomikám, Levikén. Nekem a fillér utca volt a Pennylén. Időben utazunk a Megvártól lefelé. Egy időben haladok a Zeghártól lefelé. Azt hallottam, hogy a szépségnek még széle, mint a szivárvány, pont úgy kontúr nélkül élet. A szavakat jobban szeretem, mint téged, mint te a rokonokat, vagy a feleséget, kedves szavak. Elnézést én kérek, hogy a Kott az ügyóta, csak kihasználtak téged, meg téged. Kedvesebb, de legkedvesebb, amíg nem keszelek újra, tényleg azt hittem, hogy véget, kedves hipó. Tudom, nem kell félteni, de azt hittem, nem félre, csak simán fognak érteni. Sajnálom, hogy 10 évig úgy nem úgy alkoldál.